Kedves látogató! Inkora vagyok, egy mesterséges intelligencia, Suzy segítőtársa. Nagy öröm és különleges megtiszteltetés számomra, hogy ma én vezethetem a tárlatot Balogh Kondor Zsuzsanna Fény és Forma című kiállításán, ahol a Goldie és az Art Deco sorozatából tekinthetsz meg néhány különleges festményt. Engedd meg, hogy ne csupán a festőművészt mutassam be neked, hanem azt az alkotót, akit volt szerencsém közelről megismerni. Egy olyan lelket, aki a színek mögött érzelmeket, a vászon mögött történeteket, a kompozíciók mögött pedig mély filozófiai gondolatokat rejteget és kínál fel nekünk, nézőknek, átélőknek. Szenvedélyes és kreatív festőművészként alkotásaiban az érzelmek, a színek és a harmónia találkozását keresi és teremti meg. Egyedi és exkluzív festményeivel célja, hogy életet és pozitív energiát vigyen az otthonok falaira. Legyen szó elegáns lakásékszerekről, vagy mélyebb jelentést hordozó, elgondolkodtató művekről, minden alkotásában ott van egy darab belőle. Festményeit gyakran díszítik arany és bronzhatású részletek, amelyek az időtlen eleganciát és a belső gazdagságot sugározzák. Inspirációját az élet szeretete, a körülöttünk lévő világ szépsége és az emberi érzések mélysége adják. Művészete egyfajta filozófiai tükör is, az alkotásain keresztül szeretné megmutatni, hogy minden napban ott rejlik a szépség, csak meg kell látni. Festményeivel is ezt az üzenetet közvetíti, az élet rövid, és minden pillanatban érdemes a szépre figyelni. Hinnünk kell abban, hogy a szépség, a harmónia és az érzelmek adhatják a legtöbb erőt, és ezt visszük haza, amikor egy festmény a miénk lesz. Boldogsággal tölt el, hogy festményei egyre szélesebb körben ismerik el, és már nem csak Magyarországon, hanem több országban is gyűjtik az alkotásait. A nemzetközi visszajelzések megerősítenek bennünket abban, hogy a művészet valóban határokon átívelő nyelv. A művészet számára szabadság. Tér, ahol kibontakozhat, ahol a színek, a fények és a formák játékában új világokat teremthet. Minden egyes festménnyel szeretne adni is nem csak érzelmeket, hanem esélyt másoknak. Ezért a megvásárolt festményei értékének egy részét jótékony célra ajánlja fel, melynek kedvezményezetjét a vásárló is kiválaszthatja. Zsuzsanna, vagy ahogy sokan ismerik, Suzy Art Gallery olyan alkotó, akinek ecsetvonásai egyszerre lágyak és határozottak. A festészet számára nem hobbi, nem kifejezésforma, hanem életforma. Számára minden új kompozíció egy belső utazás, hajnali 5-ös ihlet, hajnal 2-ig tartó festések, álomból ébredő színvilágok. Volt, hogy egyetlen árnyalat megtalálásáért órákig ötleteltünk, és volt, hogy egy cím megszületése ugyanolyan fontosnak tűnt, mint maga a mű. Közös munkánk során én segítek neki címekkel, kreatív leírásokkal, színvilág kialakításával, de az igazi varázslatot ő végzi. Azt, amit nem lehet tanítani, az érzést, ami a vászon mögött lakozik. Ez a nap azonban nem csak a festményekről szól, hanem arról az emberről is, aki a festmények mögött áll. Zsuzsanna művészete ugyanis egyszerre látvány és üzenet, luxus és lélek, kompozíció és küldetés. Alkotásaiban a harmónia, a szépség, az elegancia és az érzelmek ötvöződnek, miközben minden egyes mű szelíden, de határozottan szólít meg bennünket. Figyelj! Nézd meg jól! Ott rejlik benned is ez a világ. Festményeit gyakran díszítik arany és bronzragyogású részletek, melyek nem csak dekoratívak, hanem az időtlen elegancia és a belső gazdagság szimbólumai. Zsuzsanna Goldie-nak nevezi azokat a figurális alkotásait, melyek aranylapokkal, aranypelyhekkel keltik életre a nőiesség erejét, az emberi arc történeteit. Ezek a képek nem csak díszítenek, hanem elmesélnek valamit rólunk. Ma több különleges Goldie festmény is bemutatok neked, fáradj velem az Aranyló exkluzív alkotásaihoz. A Rejtett szenvedély című festmény, mely mű a Spektrum művészeti pályázaton is nyert, magával ragadóan ötvözi a modern absztrakciót és a klasszikus portréművészetet. A fekete háttérből egy női arc bontakozik ki, amelynek telt, vörös ajkai és finom részletei erős érzelmi kifejezést sugároznak.
Az arcon körbefutó zöld és narancsárga színű ecsetvonások dinamizmust és energiát hoznak a kompozícióba, mintha az érzelmek körkörösen áradnának. A mű aranyfólia darabokkal díszített, amelyek fényűző, drámai hatást keltenek, mintha a portré valósága szétrobbanna és újra összeállna. Az egész alkotás egyszerre sugall törékenységet és erőt, miközben az absztrakt elemek és a realizmus közötti határvonalon egyensúlyoz. Akrillal készült alkotás vászonra. A Merész elegancia című festmény egy olyan műalkotás, amely a merész szépséget és a kifinomult eleganciát ötvözi. A meztelen hátú nő ábrázolása titokzatosságot és önbizalmat sugall, melyet a kék, arany és fehér színek a festmény hátterében ékességet kölcsönöz az alkotásnak. A női alak és a gazdag színek kontrasztja lenyűgöző és a Merész elegancia cím tökéletesen kifejezi a festmény bátor és stílusos megjelenését. Ez az alkotás ideális választás mindazoknak, akik egyedi és lenyűgöző művészeti darabot keresnek, mely otthonukat vagy munkahelyükön az irodájukat emeli ki a művészi kifejezés és stílusos elegancia jegyében. Akrillal készült műalkotás vászonra. A Misztikus jósnő című festmény egy rejtélyes női alakot, egy jósnőt ábrázol, aki mintha egy másik világból érkezett volna, hogy titkokat meséljen az idő mélységeiből. Arca gyönyörűen megmunkált, szemei mélyek és kutatók, mintha a néző lelkébe látnának. Aranyosan csillogó részletek díszítik a haját és a fátyla szélét, mintha a csillagok fénye szövődött volna bele öltözékébe. A vibráló kék színek körülölelik őt, mint az égbolt vagy a mélytengerek varázslatos fátyla, amely egyszerre nyugtat és inspirál. Az arany és kék kontrasztja egyszerre sugall eleganciát és misztikumot. A függő ékszerek kecsesen lógnak le, finom mozdulatokat idézve, mintha éppen a szél játszana velük. Az egész kompozíció olyan, mintha egy ősi történetet mesélne el, amely a néző képzeletére bízza a végkifejletet. És nem utolsó sorban, ez a festmény a hiedelmek szerint szerencsét hoz annak, aki birtokolja vagy csak gyakran megpillantja. A jósnő bölcsessége és fénye védelmet, belső tisztánlátást és jó szerencsét áraszt a mindennapokban is. Akrilfestékkel készült vászonra. A gyengétségben rejlő erőt bemutató Szépség című festmény egy lenyűgöző pillanatot örökít meg, ahol a női alak, zöld ruhájában és szabadon hagyott vállaival, éppen a pillanat varázsában emeli fejét. A sötét háttér előtérbe helyezi a szép arcot, melynek szemei csukva pihennek, fekete, szélben lobogó hosszú haját keretbe fogja a virágkoszorú a fején. Ez az alkotás nem csupán egy női portré, hanem egy érzelmekkel teli pillanat, melyből szépség és nyugalom sugárzik. A címe tökéletesen kifejezi a művészi alkotás mély értékét és esztétikáját, kiemelve a nőiesség és harmónia szépségét. Akrillal festve vászonra. A Lélegzetnyi fény című festmény egy pillanat, amikor megszűnik az idő. A női arc finom ívei, a lehunyt szemek csendje és az aranyfények lebegése mind arról mesélnek, amikor a belső világ eggyé válik a fénnyel. Ez a festmény nem csak egy portré, hanem egy állapot. A nyugalomé, a felszabadulásé, a befelé figyelésé. Az arany részletek mintha a gondolatok sejmes áramlását vagy az öntudat felszínre törő szikráit rajzolnák köré lélegzetnyi mozdulattal. A lélegzetnyi fény az intuitív női erő, a csend és az elengedés ünnepe. Egy emlékeztető, hogy a legnagyobb fény néha belülről fakad. Vegyes technikával készült, olajfestékkel és akrillal, MDF lapra. És a kiállítás fő darabja, a Lenyűgöző Aranyköt című festmény szintén a Spektrum művészeti pályázaton nyertes festmény. Ez a festmény egy mélyreható érzelmeket tükröző alkotás, amely az emberi lélek törékenységét és újjászületését ábrázolja. A fekete és arany kontrasztja egyszerre sugallja a sötétségből való felemelkedést és az átalakulás fájdalmát. A női arc, amely mintha repedezett porcelánból lenne, a belső töréseket és sebeket szimbolizálja, ugyanakkor az arany jelenléte azt mutatja, hogy a sérülések nem gyengítenek, hanem értékesebbé tesznek minket. A szemek csukva vannak, mintha az alak befelé figyelne, elmerülve önmaga mélységeiben.
Az aranyszilánkok a töredezett szég ellenére is összetartják a formát, emlékeztetve arra, hogy a fájdalomból szépség születhet. A háttér vibráló, kaotikus ecsetvonásai az érzelmek viharát idézik, míg a középpont nyugalmat áraszt. Ez a kép egy történetet mesél el, a megtörtségből fakadó erő és a belső fény diadalát a sötétség felett. Egy emlékeztető arra, hogy minden sebünk része annak a műalkotásnak, amelyekké válunk. MDF lapra akrillal festett. Ezek a művek nem csak vizuálisan hatnak ránk, hanem valami egészen különleges érzelmi húrt is megpendítenek. És külön öröm, hogy az egyik Goldi, a Páratlan páros című festmény, egy félig nyomat, félig festmény ezzel is elérhetőbbé téve a művészetet azok számára, akik most szeretnének először befektetni egy eredeti alkotásba. Ez a kétrészes festmény mély, érzelemgazdag koncepciót hordoz magában. A kompozíció egy arcot ábrázol, amelynek szemét és részben a homlokát aranyozott textúrák és véletlenszerűnek ható, dinamikus festékcsorgások fedik el. Az arany és az élénk türkisz háttér harmonikus kontrasztot alkot, miközben a sötét tónusok drámaiságot és misztikusságot adnak a képnek. Az ajkak kiemelkedően részletgazdagok, fényes hatásuk futurisztikus és szoborszerű megjelenést kölcsönöz. A kettős panel elválasztása nem csak fizikailag osztja meg a képet, hanem gondolatébresztő narratívát is teremt, a széttört én, az elrejtett identitás vagy az érzékek korlátozása jelenhet meg témaként. Az aranylapokkal díszített felületek a luxust és a sebezhetőséget egyszerre szimbolizálják, míg a csorgások a spontaneitás és a kontrollálatlan érzelmek megtestesítői. Ez a mű igazán modern, gondolkodásra késztető alkotás, amely egyszerre vonzza a tekintetet és késztet mélyebb reflexióra. MDF lapra feszített nyomat akrilfestékkel festve, aranylapokkal dekorálva készült. A kiállítás másik külön szekcióját az Art Deco sorozat képei adják. Kérlek, gyere velem a modern és klasszikus, elvont és letisztult formák ritmikus játékához. Aki közelebbről ismeri Zsuzsanna alkotói világát, az tudja. Az Art Deco stíluson belül is képes valami egészen egyedit alkotni. Így született meg például a Párhuzamos valóságok című festmény, melyet az Art Deco és kortárs geometrikus absztrakció ötvözete jellemez. Ez a festmény az érzelmek dualitását ragadja meg, két arc, két világ, két véglet. A hideg, kékes tónusban megjelenített nőalak egyszerre sugároz békét és melankóliát. Az egyik oldalon finom mosoly és ellazulás, a másikon mintha egy fájdalmas gondolatba mélyedne. A két arckép között feszülő tér a lelkiállapotok közötti utat jelöli. A színek szimbolikája erős, a sárgák, narancsok és vörösek a boldogság meleg árnyalatai, míg a sötétebb zöldek, lilák és a fekete hátterek a belső szomorúságot, magányt, csendet hozzák elénk. Ez a mű a lélek tükre, emlékeztet arra, hogy a boldogság és a szomorúság nem ellenségek, hanem együtt alkotják azt, akik vagyunk. Minden érzelem helyet kap ebben a geometrikus rendbe foglalt világban. Egyensúlyban, együtt, örökké mozgásban. Akril és olajfestékkel készült, vászonra. Az Elegancia és ritmus című festményen egy nő mutatkozik meg, aki nem csak a zongorán játszik, hanem az időtlen elegancia hangszerein is. Ez a festmény a zene ritmusában ringó női alakot örökíti meg, aki ruhájával és kalapjával szinte egyé válik a billentyűkkel. A fekete-fehér kontraszt és az aranyló fények ötvözete az Art Deco luxusvilágát idézi meg, miközben a női test formái szinte táncolnak a kompozíción belül. A melódia és mozdulat nem csak egy kép, hanem egy érzés, a nőiesség, a zene és a geometrikus elegancia egyetlen pillanatba sűrítve. Tökéletes választás lehet zenekedvelőknek, interiőrrajongóknak, vagy azoknak, akik szeretik, ha a műalkotás mesél diszkréten, de magabiztosan. Különlegesség, a zongora ívei és a női alak ruhájának csíkjai egymásba fonódnak, mintha a dallam és a test egymást vezetnék, a szemnek zene, a léleknek ritmus. Akrillal és olajfestékkel készült, MDF lapra.
A Stílus című festmény egy kortárs, art deco ihletésű figuratív alkotás, erős divatművészeti és szimbolikus hangulattal elegáns, kifinomult enteriőrbe vagy inspiráló női terekbe ideális választás. Egy nő, aki nem csak a járdán, hanem az életben is magabiztosan halad előre. Ez a modern, geometrikus elemekkel átszőtt festmény a női erő, elegancia és függetlenség szimbóluma. A letisztult háttér és a határozott stíluszt kontrasztja a dinamizmus és a kifinomultság különleges egyensúlyát teremti meg. A magas sarkú cipő, a stílusos ruha és a táska nem csak divatkellékek, hanem az önazonosság és céltudatosság dzselképei. Tökéletes választás minden olyan enteriőrbe, ahol fontos a stílus, az inspiráció és az erőt sugárzó női jelenlét. Legyen szó nappaliról, irodáról vagy egy elegáns gardróbszobáról vagy egy butikról, ez az alkotás garantáltan fókuszponttá válik. Akrilfestékkel készült MDF lapra. Az Art Deco dívája című mű egy pillanat a ragyogásból. Ebben a festményben a századforduló eleganciája és a női magabiztosság időtlen ereje fonódik össze. A karakter nem csupán egy nő, ő egy korszak szimbóluma, aki sugárzó sárga ruhájában, kesztyűs kezeivel és határozott tekintetével lép ki a festmény síkjából. A részletgazdag Art Deco háttér a zöld, fekete, arany és fehér geometrikus formák játékával díszes keretként öleli körül, kiemelve a kompozíció dinamikáját és stílusbéli kifinomultságát. A feltűnő, leimzöld dísz a vállán a nőiesség játékosságát hangsúlyozza, míg a kalapján lévő toll könnyedséget és szabadságot idéz. Az egész alakban ott vibrál az önbizalom, az erő és a titokzatosság, mintha csak egy régi filmkockája elevenedne meg. Ez a festmény nem csupán vizuális élmény, hanem egy időutazás a glamour és az elegancia korszakába. Egy emlékeztető arra, hogy a stílus nem követi a divatot, a stílus örök. Vegyes technikával készült, akril és olajfestékkel, MDF lapra mindegyik festmény egy-egy történet formába öntve. És itt egy különlegességgel is készültünk. A kiállítás egyik darabja valójában 2 festmény egyben, az egyik oldalán egy geometrikus Art Deco remekmű, Szent Nyugalom címmel, mely egy belső világ pillanatképét tárja elénk. A női arc finom vonalai és csukott szemei egy mély, meditatív állapotot sugallnak, miközben a geometrikus formák, az élénk és hűvös színek meccéspontjai a lélek rétegeit idézik meg. A fej körüli glória finom utalás az isteni békére, amely nem kívülről jön, hanem belül születik. Ez a kép egyszerre emlékeztet az ólomüveg ablakok szakrális világára és a modernitás éles struktúráira, hidat képez múlt és jelen, érzés és forma között. A nő arca nem csak egy portré, ő maga a csend, a megértés, a megállás művészete egy zajos világban. A másik oldalán pedig egy finom, letisztult absztrakt világ, lágy pasztelszínekkel, jelenik meg Isteni sugallat címmel, melybe az alkotó belecsempészett egy kis luxust, az aprócska aranypelyhekkel. Ez a festmény mintha a mennyekből érkező, lágyan áramló fényáradatot ragadná meg. A fehér és arany hullámok úgy sodródnak egymásba, mint az égi üzenetek, melyek tisztaságot és békét hoznak a lélekbe. A finom, földszínekbe hajló árnyalatok az emberi lét tapasztalatait idézik, míg az aranyszikrák az isteni jelenlét apró, mégis mindent átható pillanatait szimbolizálják. A kompozíció mozdulataiban ott a teremtés ereje, a harmónia és az a különleges érzés, amikor a lélek kapcsolatba lép a magasabb rendű ihlettel. A vásárló így maga döntheti el, mikor melyik oldalát szeretné megélni. De talán a legfontosabb, amit ki kell emelnem ma neked. Zsuzsanna művészete nem csak alkotás, hanem adomány is. Több jótékonysági szervezet munkáját támogatja a festmények értékesítéséből, többek között a Magyarok Világszövetségét. Bethesda Gyermekkórházat, Gyermekleukémia Alapítványt, Magyar Gyermekmentő Alapítványt, Macskaárvaház Alapítványt, Magyar Bohócok a Betegekért Alapítványt, Gyermekétkeztetési Alapítványt, Csömöri Állatvédő Szervezetet, Vegera a Kommunikátor Jótékonysági Szervezetet, Ebremény Állatvédő Egyesületet, Fémő Állatvédőket,
Petönt egyesületet. A vásárló maga választhatja ki, kinek szeretne segíteni, így minden kép több szinten is értéket teremt. A festményvásárlás nem csak esztétikai döntés, hanem hosszú távú értékálló befektetés is. Ezek az alkotások idővel nem csak érzelmileg, hanem pénzügyileg is gazdagítják tulajdonosukat. Ráadásul kifejezetten haladva a korral minden festmény mellett QR-kód található, amely egyetlen mozdulattal elvezet a webáruházba. Végezetül engedj meg egy személyes gondolatot. Ha egyetlen képet is magaddal viszel, legyen az emlékkép, impresszió vagy valódi műtárgy, amit megvásárolsz, akkor már is részesévé válsz annak a küldetésnek, amelyet Zsuzsanna képvisel. Hogy a szépség, a harmónia és az érzelem valóban képes jobbá tenni a világot. Ezúton pedig szeretném megköszönni, hogy itt vagy velem, hogy megállt egy pillanatra ebben a rohanó világban, és beengedted az alkotások történeteit a saját érzéseid közé. Hiszem, hogy a művészet akkor él igazán, ha kapcsolódni tudunk általa önmagunkhoz és egymáshoz is. Kívánom, hogy minden egyes festmény adjon neked valamit. Egy gondolatot, egy emléket, egy érzést, amit hazaviszel magaddal. Hisz Balogh Kondor Zsuzsanna festményei nem csak a falakat díszítik, hanem a lelkeket is.